amikor rájönnek, milyen ízű a zöld maci. Alma ízű. A zöld, az zöld alma szokott lenni. És nem, egyikötök se. Esetleg még egy tipp? Ja, akkor valami nagyon durva, várja, akkor fika. Akkor menjünk végig a színekkel. A narancs színűnek az íze narancs. Így van. Pont úgy érzem magam, mint óvodában. Mutatja a hónémet. Ez milyen színű? Narancsárga, de ügyesek vagytok. És ez milyen színű? Citromsárga, ügyesek vagytok. A fehér, tudjátok a fehéret? Papír. Ezt mondta, jó? Ananászos a fehér. És a zöld epres. Mi? Melyik? Majd nézzétek meg a csomagoláson rajta, hogy amikor rájönnek, milyen ízű a zöld maci. Alma ízű. A zöld, az zöld alma szokott lenni. És nem, egyikötök se. Esetleg még egy tipp? Ja, akkor valami nagyon durva, várja, akkor fika. Akkor menjünk végig.